Ha nem teljesítik az elvárásainkat, nem adunk több tejet. Béren kívüli juttatásokat akarunk. Legelési utalványt, napfénytetőt az istállóra, normális nevet. Soha többé Riska, soha többé Bori. Rendezzék státuszunkat. Nem vagyunk se szarvasok, se marhák. Tehenek vagyunk. Tehenek vagyunk. A gépi fejés érjen véget. Használják a kezeiket. A fejőkesztyű legyen hidratáló krémmel bekenve, gondolni kell az érzékeny tőgyűekre is. Nem kell a gép, nem kell a gép. A borjú nevelésben legyen szakértő segítségünk, egy múzeológus tanácsadó. Kisborjú, kisborjú. Követeljük a sajtok szabadságát. A kiégett, megfáradt teheneket legyen lehetőség bebikázni. Múgy van, múgy van. Kevesebb mozgást, ne lógjon rajtunk a gatya.